Alapvetően az a motiváció az egész történet mögött, hogy megpróbáljuk egy olyan szellemi közösséget létrehozni, ahol egyfelől különböző művészeti ágakban tevékenykedő emberek tudnak kooperálni, másfelől pedig ezek az emberek kapcsolatot, hidat találhatnak más tudományterületek fiatal képviselői felé. Például társadalomtudósokkal való közös munka során aktívabban tudjanak reflektálni olyan társadalmi jelenségekre, amiken keresztül a befogadó újabb értelmezését kaphatja a történetnek, és a művészetnek azt a vonalát erősíteni, hogy egyfajta társadalmi ellenzéket képezzen és kommunikáljon a társadalomról. Nagyon fontosnak tartjuk a saját korosztályunk aktivizálását ebben a területben, és így jutunk el ahhoz a projekthez, aminek most vagyunk a záró eseményén, ami a 80-as években született korosztály speciális problémáit próbálja meg feldolgozni egyszerre társadalomtudományos és művészeti módszerekkel. Ez egy fővárosi pályázat volt, amire mi jelentkeztünk, és egy több állomásos projekt volt. Az első állomás az egy konferencia volt, egy 3 napos konferenciát rendeztünk, ahol meghívtunk előadókat, szintén korunkbeli fiatal pályakezdő szociológusokat kértünk fel arra, hogy ezekben a témákban, amiket mi hipotézisként, feltevésként összegyűjtöttünk, ami a mi korosztályunkkal kapcsolatos, hogy ezekben a témákban végezzenek kiskutatásokat, és ezt egymásnak, nekünk egy ilyen konferencia keretében prezentálják. És ennek a konferenciának az anyagából készült egy esszékötet, és aztán a harmadik része a mai este ennek a projektnek. Tehát ez az est, ez különböző művészeti vonalon reflektált erre az esszékötetre. Ebben az eszékötetben található eszék, azok egy-egy ilyen szignifikáns jelenséget vizsgálnak, amit, ahogy Balázs is mondta, pályakezdő társadalomtudósok írtak. Egy körképnek a elkészítése volt a célunk, megnézni azt, hogy mi magunk mit gondolunk saját magunkról, és különösen fontos lehet, hogyha úgy tekintünk saját magunkra, 20 évesekre, mint a munkaerőpiac legfiatalabb korosztálya, az első olyan korosztály, akik demokratikus keretek között szocializálódtak. Mostantól kezdve a kiállítás megtekinthető lesz, amelynek részben grafikák, festmények, képzőművészeti alkotások, vannak mindenféle installációink is, hanginstallációk, illetve animációk, a ominózus kacsamesék epizód megtekinthető, amelyet ugye Antal József halálakor megszakítottak. Körülbelül 7 óra 40-es kezdéssel egy színházi jelenet bemutató lesz, és körülbelül 9 órakor lehet, hogy egy pici csúszással lesz majd itt a színpadon a Felek Királyság zenekar koncertje, és utána pedig DJ Ejtó fog itt szintén a kávézóban keverni. Szerintem a mi generációnk egy olyan korba érkezett, ami az egyéni szabadságról szól. Rengeteg lehetőségünk van, rengeteg választásunk van, és ezeket a döntéseket igenis nekünk kell meghozni, és nem várhatjuk mástól azt, hogy ezt a döntést helyettünk meghozza.